Sziasztok! Amint látjátok, a napelemek tartó szerkezete, ide a földre telepített tartó szerkezete elkészült, de ezt egy következő videóban fogom megmutatni. Először ebben a mai videóban egy kicsit az elméletről szeretnék nektek beszélni. Először is arról, hogy a hálózatra visszatápláló és legfőképpen az éves szaldós visszatápláló rendszer miért rossz mindenkinek, nem csak azoknak, akik kimaradtak belőle, hanem azoknak a számára is, akik benne vannak. Meglátjátok. Ezen kívül azt is el akarom nektek mesélni, hogy a hálózatra visszatáplálós rendszertől miben különbözik a hibrid, és miben különbözik a teljesen szigetüzemű, teljesen hálózatfüggetlen rendszer, és a videó végén azt is elmondom, hogy én miért döntöttem úgy, hogy mi teljesen hálózatfüggetlen, teljesen szigetüzemű rendszert alakítunk ki, és hogy ennek mik a sajátosságai. Tartsatok velem ma is! Ez a napelemrendszer és ez a videósorozat sem jöhetne létre a Deje nélkül, akik egy egyfázisú 6 kW-os hibrid invertert és 2 darab 6 kWh-s lítium-vasfoszfát akut biztosítottak hozzá. Emellett nagy köszönet jár az iGreen Kft-nek, az iGreen.hu napelemes webshop üzemeltetőjének is. Náluk szinte minden megtalálható, ami egy ilyen rendszerhez kell. Annyit már itt az elején szeretnék leszögezni, hogy ez egy meglehetősen bonyolult, sok tényezős témakör, és ezért hát lesznek olyan összefüggések, amiket leegyszerűsítve fogok elmondani, és nyilván minden apró részletre nem is fogok kitérni. Egyrészt a könnyebb érthetőség kedvéért, másrészt azért, hogy ne nyúljon 2 órásra ez a videó. És a másik dolog, amit még itt az elején el akarok mondani, az 2 fogalom, amely ahhoz kell, hogy a későbbieket, az összefüggéseket majd megértsük. Az egyik ilyen fogalom az a hálózatra visszatáplálós napelemrendszer fogalma. Gyakorlatilag ez az a rendszerfajta, amilyet az elmúlt 10-15 évben mindenkinek telepítettek Magyarországon. Jelenleg körülbelül 185 000 háztartáson van ilyen hálózatra visszatáplálós napelemrendszer. Ez azt jelenti, hogy a napelemtáblák egyenáramot adnak az inverter felé, az inverter ezt átalakítja 230 voltos váltakozó árammá, és ebből egyrészt tudja azonnal fedezni a háznak az áramfogyasztását, másrészt, hogyha esetleg az ház áramfogyasztása az adott pillanatban a termelésnél alacsonyabb, akkor a felesleget be tudja tölteni az utcai elektromos hálózatba, ha pedig a napelemes rendszer termelése az adott pillanatban alacsonyabb, mint a ház fogyasztása, akkor pedig az utcai hálózatból ki tudja pótolni a fogyasztást, és akkor így mindig annyit juttat a ház hálózatába, amennyire éppen szükség van. A másik fogalom pedig az éves szaldó, ami azt jelenti, hogy nem egy hét vagy egy hónapos időtartamon belül nézi a szolgáltató a megtermelt és az elfogyasztott árammennyiséget, hanem egy egész évben. Ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag a napelemes rendszer tulajdonosa az év során összesen betermel az utcai elektromos hálózatban egy adott árammennyiséget, ezt a villanyórája méri, és ezt az árammennyiséget bármikor, az adott év során bármikor ingyen visszakérheti az elektromos hálózatból. Ez jellemzően azt jelenti, hogy nyáron, amikor nagyon nagy a termelés, akkor sok áramot tölt be a rendszerbe, és télen, amikor pedig fűtési szezon van, és ráadásul keveset süt a nap, olyankor pedig visszakéri azt az ingyen áramot. Na és hát valójában ez itt minden problémának a gyökere. Nézzük is, hogy miért. Hiszen ez valójában akkor, hogyha a
az év során bármikor mindig ugyanannyi lenne az elektromos áramnak a kereskedelmi piaci ára, ez semmilyen problémát nem okozna, de hát ez nem így van, nem hogy az év során hónapról hónapra, hanem gyakorlatilag a nap során, minden egyes nap során óráról órára változik az elektromos áram valódi piaci ára, amennyiért az áram nagykereskedők ezt forgalmazzák. Ez attól függ, hogy az adott időpillanatban mekkora kereslet van az áramra, és mekkora túlkínálat van esetleg a termelésben, és ezért nyáron olyan eset is előfordulhat, főleg hétvégén, mondjuk egy napos nyári napon, amikor a gyárak sem fogyasztanak, az üzemek sem fogyasztanak sok áramot, és a napelemes rendszerek is nagyon termelnek, hogy gyakorlatilag még akár negatívba is mehet az elektromos áram piaci ára, tehát fizetnek a kereskedők, hogy csak valaki vigye az áramot, és ellenben viszont mondjuk egy téli borús napon, egy hétköznap, ellenben viszont mondjuk egy borús téli hétköznapon az áramára sokkal-sokkal magasabb a piaci ára, mert sokkal nagyobb a kereslet, a fűtés miatt a cégek is üzemelnek, és ilyenkor sok esetben még a környezetszennyezőbben termelő fosszilis tüzelőanyaggal működő erőműveket is be kell kapcsolni, és emiatt sokkal magasabb lesz az adott pillanatban az elektromos áramnak a piaci ára. Ezt a lakosság nem veszi észre, mert ugye a lakosság az egy szabott kilowattóra árat fizet, függetlenül attól, hogy milyen évszak, meg milyen napszak, meg minden van, de a valóság mégis ez, hogy az áramára óráról órára változik, és ez azt eredményezi, hogy amikor a napelemrendszer tulajdonosok befelé töltik a hálózatba a sok áramot, mondjuk nyáron, olyankor az áramára jellemzően alacsony, és akkor viszont, amikor ők szeretnék visszakérni az ő ingyen áramukat, akkor mondjuk télen, amikor ezzel fűteni szeretnének, akkor viszont jellemzően sokkal magasabb az áramnak a piaci ára, és a betöltési időpont piaci ára és a kivétel piaci ára közötti árkülönbséget, ők nem fizetik meg, viszont ez az árkülönbség, ez nem szűnik meg ettől még létezni, hanem igenis realizálódik, tehát valakinek meg kell fizetni azt az árkülönbséget, és ez jellemzően az egyetemes áramszolgáltató, az MVM. És itt már is el is jutunk az első olyan ponthoz, ami miatt kimondhatjuk, hogy ez a hálózatra visszatáplálós éves szaldós rendszer mindenkinek rossz, és ez az, hogy tulajdonképpen ezt az előbb említett veszteséget, amelyet az állami cég, az MVM elkönyvel, ezt valakinek meg kell fizetnie. Mi történik? Hát az állam a közkasszából kipótolja az MVM-nek az ebből keletkező veszteségét, aztán az állam pedig nyilvánvalóan valamilyen módon be fogja hajtani ezt a pénzt az embereken, nyilván ezt például adók formájában, tehát tulajdonképpen ez a dolog is egy kicsit hozzájárul az adók emeléséhez, hiszen ezt a pénzt, ezt a veszteséget, amit az termel, hogy a napelemrendszer tulajdonosok az éves szaldós rendszerben nyáron nagyon olcsó áramot adnak be, és télen viszont nagyon drága áramot vesznek ki, és a kettő közötti árkülönbséget nem fizetik ki, és ezt a közpénzből kell finanszírozni, emiatt egy kicsit az adók magasabbak, mint amilyenek lehetnének. És emellett az is egy következő problémája ennek a működési rendszernek, hogy azáltal, hogy a napelemrendszer tulajdonosok nem helyben használják el az áramokat, a megtermelt áramot, legalábbis annak egy részét nem, hiszen jellemzően
nem olyankor napközben vannak otthon az emberek, és nem olyankor nagyobb a fogyasztás, amikor a napelemrendszer termel. Ezért ugye egyrészt azt be kell küldeni a hálózatba, aztán meg vissza kell kérni a hálózatból, tehát gyakorlatilag kétszer annyit használják az elektromos hálózatot, és emiatt nyilvánvalóan ennek az elektromos hálózatnak a fenntartási költségei növekednek, hiszen többet van használatban, és ez a rendszerhasználati díjak általános emelkedéséhez vezet, hiszen ezt a többlet használatból eredő többletköltséget is nyilvánvalóan valakivel kifizetteti a hálózat üzemeltetője. Hát nem a napelem rendszer tulajdonosokkal, nyilván az ő számukra is emelkedik a rendszer használati díj, de valójában mindenki másnak is ugyanúgy emelkedik, tehát valójában a napelem rendszer tulajdonosok általi többlet rendszer használatnak a költségét sem csak ők fizetik meg, hanem valójában az általánosan megemelkedett rendszerhasználati díjakon keresztül mindenki egyformán fizeti ezt. És egy harmadik, de legalább ugyanennyire fontos problémája ennek az éves szaldó rendszernek az, hogy valójában káros ösztönzőket teremt azáltal, hogy egy tulajdonképpen nem reális helyzetet hoz létre, azáltal, hogy úgymond ingyen tárolóként használják sokan az elektromos hálózatot, holott, ahogy az előbb már felvázoltam, ennek igenis komoly költségei vannak, amiket nem ők fizetnek meg. Ezek a káros ösztönzők, hogy mit jelentenek, úgy kell elképzelni, hogy nagyon sokan, nekem az ismerősöi körömben is vannak többen ilyenek, akiknek ilyen napelemes rendszerük van, elkezdtek abban gondolkodni, hogy jó, hát nagyon jó, hogy nekünk télen egy csomó ingyen áramunk van, amit nyáron megtermeltünk, hát akkor miért is ne fűtenénk a házunkat ezentúl elektromos árammal, hiszen ugye van egy csomó ingyen áramunk, és hát ezért elkezdtek elektromos fűtőberendezéseket vásárolni és telepíteni a házaikba, holott előtte más fűtési módokat használtak, de ami még ennél sokkal rosszabb, hogy ráadásul, mivel ugye a sok ingyen áram rendelkezésre áll szerintük, ezért ráadásul nem is törekszenek arra, hogy egyrészt arra sem, hogy hőszigeteljék a házukat, amivel óriási energia megtakarítás lehetne elérni. Nekünk 2 éve került rá a 15 centi kőzetgyapot a házra, és gyakorlatilag azóta az elektromos áramfogyasztásunk, mi klímákkal fűtünk, megfeleződött, úgyhogy nagyon durván nagy csökkentést, igazi rezsicsökkentést lehet elérni a hőszigeteléssel, de hogyha valaki abba gondolkozik, hogy neki ingyen van télen az áram, akkor nem fog törekedni se a hőszigetelésre, se arra, hogy olyan fűtőberendezéseket válasszon, amelyeket ugyan megvenni drágább, de utána az elektromos áramfogyasztásuk sokkal alacsonyabb, hiszen ugye ott van a sok ingyen áram. Hogy mire gondolok? Az összes ellenállás alapú fűtőberendezés, tehát ugye azok, amikben valamilyen fajta fűtőszál van, ebbe a kategóriába tartozik a legolcsóbb Tesco-s hősugárzótól kezdve a nagyon energiatakarékosnak mondott norvég fűtőpanelig mindegyik 1 watt fűtőteljesítmény előállításához 1 watt elektromos teljesítményt vesz igénybe. Ez mindegyik ugyanilyen, ehhez képest viszont a hőszivattyús elven működő fűtőberendezések praktikusan a fűtésre is alkalmas klímaberendezések 1 watt elektromos teljesítményből 3 watt fűtőteljesítményt állítanak elő, vagy másképp lefordíthatom úgy is, hogy harmadannyi áramfogyasztással állítanak elő ugyanannyi hőt. Nyilván egy klímaberendezést megvenni drágább, hogyha valaki tudatosan fogyaszt és ezért spórol az árammal, akkor
a kezdeti nagyobb befektetéssel hosszú távon sokkal jobban kijön egy ilyen takarékos berendezéssel, de ha valaki abba gondolkozik, hogy ingyen van az áram, és ezért egy nem takarékos fűtőberendezést, mondjuk például egy olajradiátort vesz, akkor azzal 3-szor annyi áramot fog elfogyasztani ahhoz, hogy ugyanolyan meleg legyen a házába. Ez szerintem nem nagyon kell magyarázni, hogy ez mindenkinek mennyire rossz, hogy egyrészt 3-szor annyi áram fogy ugyanarra a fűtésre, másrészt gyakorlatilag 3-szor annyi energiát kell megtermelni környezetszennyező módon jellemzően, hiszen pont télen, amikor ezek a napelemrendszer tulajdonosok visszakérik az ingyen áramokat, ilyenkor a legmagasabb a fogyasztás, és ezt jellemzően az elektromos rendszer úgy tudja biztosítani, hogy ilyenkor beindítják a fosszilis tüzelőanyaggal működő, tehát például szenes hőerőműveket is, és gyakorlatilag a magukat környezetkímélő gondolkodásúnak gondoló napelem tulajdonosok ezt a szénerőműben előállított legkörnyezetszennyezőbb áramot használják el éppen a 3-szor annyit fogyasztó elektromos fűtőberendezéseikben. Na és akkor erre ráépül még egy következő összefüggésrendszer, ugyanis, hogyha ugye az előbb már kitértem rá, hogy az elektromos áram piaci ára nem ugyanannyi mindig, hanem attól függ, hogy mekkora a kereslet és a kínálat, milyen a kereslet és a kínálat viszonya. Akkor, amikor az ingyen áramokat használó elektromos vagy napelemes rendszer tulajdonosok télen a nem környezetkímélő, nem energiahatékony fűtőberendezéseikkel elhasználják az áramot, akkor ugye egy jelentős fogyasztást generálnak, emiatt ugye minél nagyobb a fogyasztás, annál magasabb az áram pillanatnyi piaci ára, hiszen a termelés és a fogyasztás viszonya abba az irányba változik. Tehát valójában ezzel még elő is idézik, hogy gyakorlatilag ilyenkor még magasabb legyen, még magasabbra menjen az áram pillanatnyi piaci ára. Ezt ugyan az átlag fogyasztó úgy gondolhatja, hogy őt nem érinti, hiszen neki rezsicsökkentett a villanyszámlája, és így is úgy is ugyanannyit fizet, de valójában sajnos ez is egy téveszme. Sokan szeretik magukat ebbe a hitbe ringatni, de hát ez nem így működik. A piaci árat valakinek mindenképpen meg kell fizetni. Tehát aki előállítja az áramot, az el fogja kérni annak az áramnak az árát. Attól még, hogy a rezsicsökkentett polgárok annyit fizetnek, amennyit, attól még annak az áramnak az ára nem annyi, a piaci ára, amit ki kell érte fizetni, nem annyi. És ezt a szintén itt is generálódó különbséget, ezt megint csak az egyetemes áramszolgáltató, az MVM fogja úgymond bebukni, és ez megint csak ugyanoda tudok visszakanyarodni, hogy állami cég révén ezt a különbözetet, ezt a veszteséget az állam szépen közpénzből beleteszi, és más módon, például adók formájában pedig behajtja az emberektől, csak hát olyan szempontból igazságtalanabbul, hogy ekkor már ugye nem az történik, hogy mindenki annak az arányában fizet többet, amennyivel többet fogyaszt, hanem annak arányában fog mindenki többet fizetni, amennyi adót be tudnak tőle szedni. Úgyhogy tulajdonképpen itt is van egyfajta elektromos áramár növelő hatása ennek a fajta téli, hát hogy nem éppen gazdaságos áramfogyasztásnak. Some people call me slow. Some people say I drink too much. I ain't got no get up and go. I just take my time. I just take my time. I ain't gonna rush about, man.
Ha jól figyeltem, nem biztos, de úgy rémlik, hogy eddig 3 fő problémát soroltam fel, és akkor természetesen legyen egy ráadás, ami nem pénzügyi természetű, mint az eddigiek, hanem inkább technikai. Szerintem minden, vagy legalábbis a legtöbb ilyen napelemrendszer tulajdonos találkozott már azzal a jelenséggel, hogy nyáron, amikor a legjobban tudna termelni a napelemrendszer, akkor egyszerűen azt mondja az inverter, hogy hát bocs, de nem fogok tudni betáplálni az elektromos rendszerbe, mert túl magas a rendszerfeszültség, és ezért nem lehet betáplálni, hiába termelne a rendszered, nem fogsz tudni semennyit betáplálni, mert az inverter nem engedi. Hát miért van ez? Ez elsősorban az olyan helyeken szokott előfordulni, ahol viszonylag sok napelemes rendszer van egy utcába, egy környéken, egy trafó által ellátott területen. Ez abból következik, az elektromos áramnak a fizikai tulajdonságaiból következik, hogy valójában az inverter akkor tud betáplálni az elektromos hálózatba, hogyha egy nagyon kicsivel magasabb feszültséget állít elő, mint amilyen egyébként a hálózatban van. Mert az áramot úgymond arra felé lehet tolni, tulajdonképpen az áramnak a nyomása, nagyon leegyszerűsítve az a feszültség, tehát ahol nagyobb a feszültség, onnan a kisebb feszültség felé lehet áramot nyomni befelé a hálózatba. Ezért mit csinál az inverter? Egy picit nagyobb feszültséget állít elő, érzékeli, hogy mennyi van az utcai hálózatba, annál egy picit nagyobb feszültséget állít elő, és így be tudja nyomni a rendszerednek a teljesítményét a hálózatba. Na de mi van akkor, hogyha az utcában van még másik 15 házon is napelemrendszer, akkor ezek az inverterek elkezdenek egymásra licitálva egyre magasabbra venni a feszültséget, hogy ők maguk be tudjanak tolni a rendszerbe, és ez egy idő után oda vezet, amikor túl sok inverter van az egy trafó által ellátott területen, hogy egyszerűen azt mondja a trafó, hogy ennél magasabbra ő már nem engedi növelni a feszültséget azért, hogy még egy 15. inverter is be tudjon táplálni, mert az már olyan magas lenne, tehát mit tudom én, 250 volt fölé már nem engedik a trafók, mert az egyszerűen már káros lenne a fogyasztókra, a házakban lévő bármilyen elektromos berendezésre. Tehát egyszerűen, amikor eljön ez a pillanat, hogy túl sok inverter szeretne egyszerre betáplálni, és ezáltal nagyon megnövelik egymásra licitálva a feszültséget, akkor eljön az a pillanat, hogy egyszerűen hiába tudna termelni a napelemrendszered, nem fog tudni, mert a hálózat letilt és nem engedi be az áramot. Ez is tulajdonképpen ez nem a szaldós rendszernek a hibája, de annál inkább a visszatáplálós, a hálózatra táplálós metódusnak a hibája. Egyszerűen ezt nem lett volna szabad az irányító hatóságoknak eddig hagyni, hogy idáig fajuljon a dolog, hanem már sokkal hamarabb be kellett volna avatkozni, mert ez igazából tulajdonképpen már senkinek nem jó, annak se, akinek hiába van napelemrendszere, de pont a csúcsidőszakban nem tud betáplálni, ez már mindenkinek hátrányos. Na de akkor ezekre a problémákra, amiket eddig hosszasan ecseteltem, milyen megoldás lehet azon belül, hogy legyen napelemrendszerünk, mert a napelemrendszer jó, tehát szerintem is legyen, hiszen ez az videósorozat is arról szól, hogy nekem is éppen folyamatban van a kiépítés. Hát másmilyen legyen a napelemrendszerünk, nem hálózatra visszatáplálós, vagy nem csak. Hát de milyen lehet még? A köztes megoldás, a hibrid napelemrendszer, ugye azt, hogy a hálózatra táplálós hogy működik, azt már az elején elmondtam. A napelem termel, azt az inverter 230-ra alakítja, és odaadja a ház fogyasztóinak. Ha azok nem fogyasztják el, akkor a maradékot meg beküldi a hálózatba, vagy ha nem termel eleget, akkor meg a hálózatból vesz hozzá. Ennyi. A hibrid ezzel ellentétben tulajdonképpen annyival tud többet, hogy van egy vagy több akkumulátor is a rendszerben, és ezáltal egy sokkal nagyobb rugalmasságot tud bevinni a saját működésébe, magyarul olyankor, amikor
nem elég a napelem termelése, akkor nem feltétlenül kell a hálózatból kivennie az áramot, hanem az akkumulátorból tudja azt pótolni, de ami még nagyobb előnye, hogy amikor viszont a napelem többet termel, mint amennyit a háztartás elfogyaszt az adott pillanatban, akkor azt bele tudja tölteni az akkumulátorba, hogyha az még nincsen tele, és ezáltal lesz ott egy ilyen puffer kapacitás, amit fel lehet használni, és nem muszáj az összeset belenyomni a rendszerbe olyankor, amikor egyébként nagyon olcsó az árampiaci ára, és nem kell feltétlenül olyankor kivenni, amikor nagyon drága. Ráadásul ez ugye azt is előidézheti, hogy olyankor is lehet áramod, amikor például áramszünet van, hiszen az akkumulátorból működtetheted a rendszert. Hát sajnos a jelenlegi magyar jogi szabályozás ezt a technikai lehetőséget még nem érte utol, ugyanis jelenleg valamiért az a szabály, hogy az olyan rendszerek, amik bármilyen módon kapcsolódnak az utcai elektromos hálózatra, azoknak áramszünet esetén azonnal le kell kapcsolni, és hiába tudná az akkumulátorral ellátni a háztartást, ezt nem szabad, mert azt mondja az áramszolgáltató, hogy az a biztos, hogyha megtiltjuk, és akkor aztán biztos nem jut vissza áram a hálózatra, és akkor a szerelőket például nem fogja megütni az áram olyankor, amikor áramszünet esetén valakinek az invertere betáplál a rendszerbe, és abba egyébként nem kellene, hogy legyen áram, de valakinek az invertere beleküldi. Hozzáteszem, hogy erre már többféle technikai megoldás van, hogy ezt ki lehet küszöbölni. A jobb inverterek, amilyen az enyém is, amit a Deje küldött, az is tudja, azt be lehet úgy állítani, hogy egyáltalán ne tápláljon vissza a hálózatra se áramszünet esetén, se semmikor, de mindegy, ettől függetlenül mégsem szabad ezt úgy használni, ahogy technikailag lehetne, mert az a szabály. Szóval ez volt a hibrid rendszer, és a harmadik, a hálózattól teljesen független rendszer, az pedig a szigetüzemű napelemrendszer. Ez meg nyilván azt jelenti, hogy a napelemek küldik az áramot az inverternek, az inverter azt odaadja a ház fogyasztóinak, amennyi a pillanatnyi fogyasztás erejéig kell, a maradékot betölti egy akuba, és akkor, amikor meg nincs elég termelés, akkor pedig az akuból tud visszaadni áramot a háztartásnak éjjel, vagy amikor nem süt a nap, meg ilyesmi. Nyilván ennek az a hátránya megvan, hogy mivel egyáltalán nem csatlakozik a hálózatra, onnan nem tudja kipótolni akkor, amikor már az aksiban sincs, és nem süt a nap sem, olyankor nem tudja kipótolni a szükséges áramot a hálózatból vett árammal. Ennek ellenére én mégis egy ilyen szigetüzemű rendszert fogok kiépíteni a házamra. Hogy mégis miért, hogyha tulajdonképpen ennek megvan az a hátránya, hogy a hálózat felől nem tudom kipótolni a fogyasztást a szükséges árammal. Hát azért, mert igazából ezt is meg lehet oldani úgy egy kicsit macerásabban, hogyha tulajdonképpen csinálsz két egymástól független hálózatot, csinálsz egy olyan hálózatot, ami ugyanúgy, ahogy eddig, tehát meghagyod a háznak az eredeti hálózatról táplált elektromos hálózatát, és mellé csinálsz egy olyan hálózatot, amit viszont csak az inverter lát el árammal, ki lehet építeni akár több helyére konnektorokat is, erre külön rá lehet költni a boilert, vagy a tartós fogyasztókat, mint amilyen a hűtőszekrény, vagy a fagyasztó, meg stb. És ez a hálózat teljesen független lesz, semmilyen kapcsolódási pontja nem lesz az utcai hálózathoz, és így a két egymástól független hálózattal én meg fogom tudni csinálni azt, hogy optimalizálom a saját fogyasztásomat, annyi fogyasztót kötök rá a napelemrendszernek az inverterére, amennyit az elbír, és akkor pedig, amikor télen mondjuk tartósan
felhős az idő, és nem termel eleget a napelemrendszer, akkor pedig vissza tudom dugni a normál konnektorokba a dolgokat, és akkor nyilván így egy kis macerával, de meg lehet oldani a dolgot. Na de miért érné meg ezt a macerát bevállalni, kérdezhetnéd? Hát azért, mert egyébként ezen a macerán kívül számos előnyei vannak az ilyenfajta szigetüzemű, a hálózattól független rendszernek. Az egyik például a hálózattól független, tehát a függetlenség, hogy mit értek függetlenség alatt, tehát azt, hogy egyrészt tényleg nem függünk attól, hogy a szolgáltató akar-e árat emelni, mikor akar áramszünetet tartani, karbantartás vagy bármi miatt, mikor tart olyan áramszünetet. Nálunk sajnos, tehát sokan írták már múltkor, amikor erről beszéltem egy másik videóban, hogy nálunk gyakran van áramszünet, hogy náluk évente egyszer vagy kétszer. Hát nálunk meg havonta egyszer vagy kétszer van. Én sokat dolgozok számítógéppel, sokszor pont a legrosszabb időben megy el az áram, egy kicsit nagyobb szél van, nagyobb esővel, akkor már akár egy fél napra is elmegy nálunk az áram, én kint lakom egy szőlőhegyen, na, tehát ez is egy hatalmas előny, hogy amikor kell, akkor lesz áramom, és nem függök attól, hogy egyébként az utcai hálózatban van-e vagy nincs. Ezen kívül egy hatalmas előnye még a teljesen szigetüzemű rendszereknek az, hogy sokkal, de sokkal olcsóbban kivitelezhetőek, több okból is. Egyrészt, mert a hálózatra visszatáplálós és a hibrid rendszereknek is, tehát azoknak, amelyek bármilyen módon kapcsolódnak az utcai hálózathoz, azokat hivatalosan erre minősített tervező céggel meg kell terveztetni, hivatalosan erre jogosult kivitelező céggel kell megépítetni, kizárólag olyan alkatrészeket szabad benne használni, amelyek Magyarországon jóváhagyottak, olyan invertert, olyan megszakítókat és kapcsolókat, olyan akukat, meg minden olyan alkatrészt, ami hivatalosan Magyarországon a hatóságok által napelemrendszer számára engedélyezve van, és ebből adódóan a tervezési, kivitelezési és az engedélyezési költség is rárakódik egy ilyen rendszernek a kiépítésére, míg a szigetüzemi rendszernél, amit nem kell engedélyeztetni, mert hiszen semmi köze nincsen, semmi kapcsolata nincsen az elektromos hálózathoz, ezektől a plusz költségektől mentesen meg lehet csinálni, azért ezek a költségek több százezeres, hanem milliós tételt jelentenek egy ilyen rendszernél. És ha már a plusz költségeknél tartunk, amiket szeretnék megspórolni, akkor van még egy igen jelentős tétel, amit a szigetüzemű rendszerrel meg lehet spórolni a többihez képest, és ez pedig a 3 fázisra bővítésnek és a speciális adok-veszek órának a kiépítése, ugyanis hálózatra visszatáplálós rendszert és hibrid rendszert is csak úgy engedélyez a hatóság, hogyha a házban 3 fázis rendelkezésre áll. Na most nálunk ez nincs, és hogyha meg akarod csináltatni, eleve új óra kell, eleve egy olyan óra kell, ami ugye az oda-vissza mérést meg tudja csinálni, ennek is plusz költsége van, azon kívül magának a fázisbővítésnek is egy jelentős, több 100 000 forintos költsége van. Azon kívül utána az egész házban a belső kábelezést is át kellene állítani 3 fázisra, hiszen most az egy fázis van elosztva az egész háznak a teljes elektromos hálózatára. Itt megint csak sok 100 000, hanem milliós költségről beszélünk, hogy én át tudjam állítani 3 fázisúra a házamat. Ezt megint csak nem szeretném kifizetni, és akkor itt már ez a 2 előbb említett dolog miatt nagyon óriási összegről beszélünk, majdnem még ugyanannyi pénzről, mint amennyibe az én rendszerem kompletten kerülni fog, majdnem még egyszer annyi lenne a mindenféle engedélyeztetés, meg céggel kiviteleztetés, meg 3 fázisra bővítés, meg mindezek. Trouble is, man, the boss comes up and says, "Hey man, you're too slow, give me that guitar, boy." És majd ugyan a videósorozat vége felé fogok egy teljes költségvetést is csinálni, és akkor arról is majd hosszabban fogok értekezni, hogy szerintem miért éri meg, és valószínűleg mennyi idő alatt fog ez megtérülni.
De már most néhány mondatban szeretnék erre kitérni, hogy megelőzzem a parttalan vitát. Nem szeretnék erről vitát nyitni. Egyrészt, mert a megtérülési idő, vagy hogy egyáltalán megtérül-e egy ilyen, az helyzet és személy függő is. Tehát, hogyha te egy panellakásban laksz és 3000 forint a villanyszámlád, akkor neked nyilván soha nem térülne meg egy ilyen. Hogyha viszont elektromos klímákkal fűtesz és egyéb elektromos dolgokat is használsz viszonylag sokat, és jóval magasabb a villanyszámlád, akkor már egészen más a helyzet, meg ráadásul nem csak ez az egy része van szerintem a dolognak, tehát nem csak ez a forintosítható megtérülés, hanem még egyéb előnyök is, függetlenség, meg stb. A lényeg, hogy akkor, amikor azon gondolkodsz, hogy egy ilyen rendszernek mennyi a megtérülése, akkor nem szabad azt elfelejteni, amit már ebben a videóban korábban említettem, hogy az áramnak az ára igazából nem annyi, mint amennyit a többség fizet érte a rezsicsökkentés következtében, és valójában egyrészt, ugye ahogy mondtam, azt a különbséget, amit a villanyszámlában nem fizetnek be az emberek, azt megfizetik adók meg egyéb formában, de ez ettől függetlenül sem lesz így a végtelenségig, mert hosszú távon ez egy nem igazán fenntartható rendszer, és mesélhetnének róla az ipari fogyasztók, hogy ha ténylegesen a piaci árat kell fizetni az áramért, akkor az mennyi? Hát nagyon nem annyi, mint amennyi a villanyszámládon szerepel. És akkor, amikor szerintem nem olyan nagyon sokára mindenki elkezd majd piaci árat fizetni az áramért, akkor már megint nagyon-nagyon más lesz egy ilyennek a megtérülési ideje, és ráadásul a mostani piaci ár a jövőben csak emelkedni fog. Nem úgy tűnik, hogy arra felé hatnának a világban a folyamatok, hogy az energia ára csökkenjen, és egy ilyen rendszer élettartama minimum 30 év, de valószínűleg annál több, és olyan időtávban annál sokkal hamarabb olyan változások fognak valószínűleg bekövetkezni, amik a megtérülési időt jelentősen le fogják csökkenteni, úgyhogy nem kellene szerintem rövidlátóan kizárólag a mostani mesterségesen eltorzított és nem a valós piaci viszonyokat tükröző, áramárból, meg egyéb viszonyokból kiindulni. Nyilván mindenkinek a saját helyzete és a saját gondolkodásmódja alapján kell eldönteni, hogy szüksége van-e egy ilyen rendszerre vagy sem. Na, minden esetre az elméletről ennyit. Remélem, hogy voltak hasznos infók a számotokra ebben a videóban. A következőben meg fogom mutatni, ez sokkal gyakorlatilasabb videó lesz, nagyon sok vágóképpel, hegesztéssel, meg mindennel, hogy hogyan készült el a napelem tartószerkezet, aztán meg majd dobozbontás, mert már én is nagyon meg akarom tapogatni az új invertert, meg képzeljétek, jött már egy 100 000 forint értékű csomag az AliExpressről, hiszen nagyon sok biztosítékot, kapcsolót, meg mindenféle egyéb kütyűt onnan rendeltem meg. Azt is meg fogom mutatni egy videóba, és a többi, úgyhogy tartsatok velem, baromi izgalmas lesz ez a sorozat. Sziasztok! Wake up in the morning and I just lie there. I don't need to hurry. Don't need to rush around and take it real easy. I said, well, I don't need to hurry. I just take my time.